Megszabadulva súlyzóimtól most a has aktív zsírégetése és edzése következik. Háton fekve, hasprés, hajlított lábbal. 2, 3, 4, 5. A felső hasi szakaszra dolgozunk. Derék a földön, lapocka emelkedik. Has megfeszül és húz fel. 4, 5, 6, 7, 8. Felemeljük a lábakat és folytatjuk a hasprést. Fel. 3, 4, 5. Dolgozik a hasizom. 7 és 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jobb lábemelés, keresztezve. 3, már az alsó hasizom is dolgozik. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Másik láb is. Keresztez, fel. Húz. Alsó-felső has, keresztbe. 5, 6, 7, 8. 1, gyerünk, bírjuk még. 4, 5, 6, 7, 8. Most váltott lábbal. 1, keresztezünk, felváltva. Ez nem könnyű. Egyszerre dolgozik minden izom, alul, felül, még az oldalsó hasizmok is. Nem rángatózzunk, erőből megfeszül a has és húz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Most felülünk, és az alsó-felső hasat egyszerre edzük. Úgynevezett bicskatartás. Alsó-felső has egyszerre dolgozik. 3, 4, 5, 6, 7. Gyerünk, megcsináljuk. 1, feszül a hasizom, gyerünk, gyerünk. Érdemes, nagyon fontos, hogy szép legyen a hasunk, és lejöjjön róla a felesleg. Visszafekszünk, kezünket a popsi alá helyezzük, és most az alsó hasi szakaszt edzük. Biciklizünk. 3, 4, 5, a láb nem érinti a talajt, megtartjuk. 1, így még hatékonyabb a gyakorlat. 5, 6, 7, 8. 1, feszül a hasizom, tartjuk. 5, gondoljunk arra, hogy milyen szép lesz tőle a hasunk, nem lesz rajta felesleg. 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Ezzel meg vagyunk. Most páros lábemelés. Fel. Emel. Alsó hasi szakasz dolgozik intenzíven. 5. Biztos, hogy lesz eredménye. Gyerünk. Ez nagyon aktív. 1. Összeszorított foggal is, de megcsináljuk. Gyerünk. Tudom, hogy nem könnyű, de megéri. A has az erőközpontunk. Ha a has rendben van, akkor mindent képesek vagyunk végigcsinálni. 8. Most marad a láb fent, és csípőtolás fel. Fel. 4. Az alsó hasi szakasz, ez nagyon-nagyon edzi. 6.
Nem könnyű, de próbáljuk meg. Ha elsőre nem sikerül, ne adjuk fel, próbáljuk újra. Óvatosan azért ne húzzuk meg magunkat. Az alsó hasi szakaszra koncentráljunk. Azzal húzzuk fel. Fel. Gyerünk. Most nyújtással és úgy fel. Lábnyújtás és úgy fel. Így még nehezebb, de meg kell csinálni. Nyújt és fel. Nyújt és fel. 6. Már nincs sok hátra. Kitartás, gyerünk, fel, a szép hasaért. 1. Gyerünk. Megcsináljuk. Velem együtt, gyerünk. Ne hagyd abba, gyerünk, csináld. Hopp. Fel. Nincs már hátra, utolsó. Hoppá, és kész. Törökülésbe felülünk. Egyenes a hát. Megfeszítjük a hasat, a hátat, gerincet és forgás. Törzsfordítás. A derekat karcsúsítja. Próbáljuk meg úgy, hogy az alsó testrész ne mozduljon. A derék forog. 1, 2, 3, 4, 5. Klassz derékkarcsúsító gyakorlat. Gyerünk ebből még egy sorozatot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És most forgások következnek. Ez egy nagyon érdekes gyakorlat, úgynevezett Qigong gyakorlat, amelyben a hasad belül is mozgatjuk. Nagyon-nagyon jót tesz a női belső szerveknek, a hormonoknak. 7, 8. Ebből a gyakorlatból egyébként most 8-at csinálok, de igazából akkor hatásos, hogyha 36-ig elmegyünk jobbra is és balra is. Most csak ennyi bemelegítésképpen és levezetésképpen. 7 és 8. Most hasra fekszünk, hogy a derék háti szakaszáról is ledolgozzuk a felesleget. Kéz az áll alatt és fel. Hát feszes és fel. Az egész hát megfeszül, de koncentráltan a derék pontjánál dolgozzuk le a felesleget. 7, 8. Kezeket hátul összekulcsoljuk, és hátizommal fel. Fel. Feszül a hát. Óvatosan dolgozik a hátizom. 6, 7, 8. Lábemeléssel kombináljuk, így már újra dolgozik a farizom. Különösen a derék alatti rész, mely intenzíven emeli és kerekíti a fenékvonalat. 6, 7, 8. Még egyszer. 2. Feszüljön a hát és a farizom. 4. Ha már dolgozunk, érje meg. 6. Gyerünk. Megcsináljuk. 8. Fokozzuk a hatást terpesztéssel. 2. Láb magasan és terpeszt. És szét. És szét. Feszül a comb, feszül a fenék, feszül a hátizom. Formálódik a test. 1. Igazán megéri csinálni, gyerünk. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kezet vissza az áll alá, és csak a fenék dolgozik. Terpesz. 3, 4, 5. Emeli, gömbölyíti a feneket. 7, 8. És ezzel megvolnánk. Nyújtózkodjunk egy jót, lazítsuk el a hát és a farizmait.